Hello everyone, this is my new video and today I'm going to read an article about a cute dog. Let's start! Olvassunk együtt híreket, második rész. Segítő kutya deríti jókedvre a kórház betegeit és dolgozóit. Igazán különleges feladata van a segítő kutyának, hiszen ő az, aki minden nap hatalmas mosollyal köszönti az amerikai kórházba érkező pácienseket. Feladatát tökéletesen teljesíti, bárkit jókedvre tud deríteni, ezzel pedig csak elősegíti a betegek gyógyulását. Segítő kutya deríti jókedvre a kórház betegeit és dolgozóit. Segítő kutya, assistance dog. Jókedvre deríteni, to cheer up somebody. For example, ez a film jókedvre derített. This movie cheered me up. Kórház, hospital. Beteg, patient. Dolgozó, worker. Igazán különleges feladata van a segítő kutyának, hiszen ő az, aki minden nap hatalmas mosollyal köszönti az amerikai kórházba érkező pácienseket. Igazán különleges feladat, really special task, hiszen ő az, aki, as she is the one who. Minden nap, every day. Hatalmas mosoly, a huge smile. Köszönteni valakit, to welcome somebody. Amerikai kórház, American hospital. Érkezni valahová, to arrive in or at a place. Páciens, beteg, patient. And érkező páciensek means incoming patients. Feladatát tökéletesen teljesíti, bárkit jókedvre tud deríteni, ezzel pedig csak elősegíti a betegek gyógyulását. Feladatot teljesíteni, to perform a task. Tökéletes, perfect. Tökéletesen, perfectly. Bárki, anybody. Bárkit jókedvre tud deríteni, he can cheer up anybody. Ezzel pedig, and with this, elősegíti a gyógyulást, to help the recovery. So that's for today, and I really hope you liked it. Goodbye!